Hölgyeim és uraim, üdvözletem mindenkinek! A mai videóban Prónai Pálról, a nyugat-magyarországi felkelésről, a Rongyos Gárdáról, valamint a Lajta-bánságról lesz szó. 1874. november 2-án látta meg a napvilágot a Nógrád vármegyei Romhányban, teljes nevén Tóth Prónai és Blatnicai Prónai Pál Sándor István Gábor. A budapesti Ludovika Katonai Akadémián végzett, mindössze 20 éves korában már huszár hadnagy lett belőle. 1914-ben az első világháború kitörésekor a 13. Jászkun huszárezredben harcolt a keleti fronton az oroszok ellen. Mind huszárként, mind gyalogosként is tapasztalatot szerzett a harcban, a krakkói csatákban bizonyított vakmerősége és bátorsága véget 1914. novemberében sebesült parancsnokától átvette századát, és százados lett belőle. Harcolt a Limanovai csatában is, magyar huszárai bátor kozák harcosokat is megkergettek. Prónai bátorsága erőteljes szigorral párosult, megtörtént például, hogy egy lengyel paraszti faluban egy ellógott cseh szakasz fosztogatott, s a rendetlenkedő cseheket maga Prónai verte el egy bikacsökkel, majd huszárai is ellátták a bajukat. A véres limanovai harcokban nem, de 1915. májusában a Dnyesztermenti harcokban főszereplőnk megsebesül, nem is akárhogyan. Súlyos tüdőlövést kap. Egy időre visszakerült a hátországba, 1916. márciusában tudott csak visszatérni a frontra. Mint az ismeretes, az első világháború végkimenetele azonban nem a központi hatalmaknak, pláne nem a magyar nemzetnek kedvezett. 1918. október 30-ával idehaza kitör az őszirózsás forradalom, ami összességében utcai tüntetésekből, sztrájkokból, kormányváltásból és államátalakításból állt. Az összeomlott monarchiát elhagytuk, megalakult a Magyar Népköztársaság, a liberális Károly Mihályból pedig miniszterelnök lesz. Maga a vereség ténye, következményei szörnyen megviselték az országot. Az új kormány azonban ezt csak tovább mélyítette. A katonaságot, mint intézményt megvetették, Linder Béla hadügyminiszter szavait idézem: nem kell hadsereg többé. Soha többé nem akarok katonát látni. Csak hogy ez balul sült el. Tény, hogy a hadsereg csúcsát ledöntötték, a tiszteket lefegyverezték, elbocsátották, az egész honvédelmi rendszert katarzisztikusan felrúgták, de a több százezer hazaérkező, évek óta háborús körülmények között élő katonákkal nem tudtak, és nem is óhajtottak mit kezdeni. A vidék összeomlását, önbíráskodó mivoltát pedig tovább mélyítette a rengeteg hazatérő baka, akik lényük egy részében még mindig a lövészárkokban voltak, és akiknek égető szüksége lett volna tisztekre, no meg persze rendre. Ehelyett anarchia fogadta őket, és sajnos megannyiuk nem is volt rest ezt a káoszt kihasználni. A rendet megteremthető fegyveresekben ellenséget látó Károly kormánynak mindentől nagyobb szüksége lett volna, pont hogy a rendre. A fosztogatásokat, önkényes gyilkosságokat nem tudták mivel megfékezni, a kormány gyenge volt, több helyütt éhínség tört ki, a bizonytalanság pedig megteremtette a nagy félelemként ismert jelenséget. Mikor a hadseregnek legtöbbet ártó Linder Bélát elbocsájtották, és Károlyi némileg hajlandóságot mutatott valamicske országvédelemre, 1919. februárjában például már ő volt az, aki beszédet mondott a székely hadosztály katonáinak, azonban ekkor már túl késő volt. Északról tömérdek, de legyőzhető cseh csapat nyomult előre. Miért mondom azt, hogy legyőzhető? Semmi sem bizonyítja jobban, mint hogy Balasagyarmat hősies magyar felkelői 1919. januárjában megfutamították a cseheket. Továbbá ugyanazon év tavaszán a tanácsköztársasági vörös hadsereg mélyen benyomult a felvidékre, vereséget mérve ott a cseh csapatokra. Persze vitathatatlan, hogy a csehek nagyszabású fegyverutánpótlással bírtak, maximálisan élvezték az Antant, elsősorban pedig a francia támogatást, továbbá megannyiuk harcolt az orosz polgárháborúban a fehérek oldalán, tehát tapasztaltak is voltak, de legyőzhetetlenek nem. De ha csak a csehek jöttek volna. Keletről románok, délről szerbek kanyarítottak le folyamatosan egyre több és több területet az Antant támogatásával, miközben már sokkal több magyar többségű város és falu került a kezükre, mint amennyi román vagy éppen szerb. Ez a tény azonban az Antantot hidegen hagyta, főként azt figyelembe véve, hogy mi nem tudtunk erős kormányt felmutatni. Persze ez a kis Antant megerősítésével kapcsolatos terveket alig ha érdekelte volna, viszont ha a tanácsköztársaság bukása után Horthy és a nemzeti hadsereg nem lép színre és nem stabilizálja az országot, akkor valószínűleg jóval több területet is kanyarított volna le a kis Antant. Itt feltehető persze a kérdés, hogy mi lett volna, ha jóval előbb és nem 1919.
második felében szerveződik meg ez az erős kormány. És miután Károly Mihály kormánya megbukott, színre lépett Kumbéla, a kommunizmus, a tanácsköztársaság, vele együtt a vörös hadsereg, ugyanakkor vele együtt a vörös terror és a Lenin fiúk is. Ez pedig a kommunizmus ellenes Antantot még inkább arra ösztökélte, hogy szabadabb pórázt engedjen a kis Antantnak. Ezekben a kaotikus időkben térünk rá a Rongyosgárda megalakulására. Miután a vörösök hatalomra kerültek, a fehérek megkezdték a szervezkedést, a fegyveres különítmények létrehozását. Tárgyalás és toborzás párhuzamosan zajlott. Századosként leszerelt Prónai Pál is megszervezte saját különítményes osztagát 1919. júniusában, Szegeden, az Antant megszállási zónájában. Ez a prónai különítmény elkötelezte magát a Gömbös Gyula, majd pedig a Horthy Miklós szervezte nemzeti hadsereg mellett, akik szintén ezen hónapban verbuválódtak össze. A vereségtől, majd defetizmustól, a megszállóktól és terrortól pusztuló országban még akadtak olyanok, kik hajlandóságot mutattak, ha kell, a megszállók, ha kell, a vörösek ellen fegyvert fogni Magyarország nevében. A történelmi tényeket azonban előszeretettel árnyalják mind a mai napig, mindig csak az érem egyik oldalát mutatva. Ilyen például a fehér terror kérdése, amiről későbbiekben még beszélni fogok. Ugyanakkor gyakorta elhangzik, hogy ezen fehér különítmények, mint prónaiék, miért a vidéken masíroztak fegyverrel, miközben északon a vörös hadsereg sikeres harcot folytatott a csehek ellen. Hiszen a vörös hadseregben későbbi nyilasok is harcoltak. A katonák a felvidéken eleinte nem is vörös, hanem magyar lobogót lengettek, a sereg vezetője pedig Stromfeld Aurél volt, aki egy nagyszerű vezérezredes volt, és nem kommunista. Ha ezeket az érveket felhozzuk, meg kell tekinteni az ellenérveket is. Miközben északon a vörös hadsereg harcolt, fegyveres vörös banditák továbbra is terrorizálták az országot, a különítményesek ők ellen indították el az ellenforradalom első lépéseit. Valamint, ahogy később látni fogjuk, az Alföldön harcoltak különítményesek a megszállók ellen is. Továbbá érdekes megtekinteni azt, hogy a románok ellen hősiesen harcoló székely hadosztályt pont, hogy a tanácsköztársaság fegyverezte le, miközben ők még harcoltak volna tovább a megszállók ellen. Miért fegyverezték le őket? Mert a vörösök számára túl fehérek voltak. Valamint Kumbéla a rossz irányú politikája miatt veszett el az ország védelme is, egyébként Stromfeld pont ezért mondott le. Maga a Rongyosgárda előszervezetének azonban nem a prónai különítmény, hanem Héjas Iván Bács-Kiskun megyei, Kecskemét és környéki fegyveres alakulata nevezhető. Héjas főhadnagy összeverbuválta a néhai katonákat, leszerelt tiszteket és a fegyvert ragadni kívánó parasztokat 1919. áprilisában, akik ekkor még hivatalosan a vörös terror és a tanácsköztársaság ellen fogtak fegyvert. Mikor az megalakult, csatlakoztak a nemzeti hadsereghez, a tanácsköztársaság bukásával pedig részt vettek az ellenforradalomban. Kumbéla vörös terrorára a válasz a különítményesek ellenforradalma volt, amit sajnálatos módon fehér terror árnyékolt be. Az ilyen történelmi eseményeknek ezek általában véres velejáróik, hivatalos számadatról azonban nem tudok beszélni. A mai napig tartó túlzott politikai átfedés miatt rengeteg a túlzás. Kádár korszakban például a fehér terror áldozatainak számát irreálisan 5-6 ezer főre tették. Annyi azonban kimondható, hogy az ellenforradalom civil áldozatainak száma nagyjából kevesebb, mint a fele a vörös terrornak. Persze az sem tisztázott mind a mai napig, hogy egyáltalán ki minősül az egyik és ki minősül a másik terror áldozatává, hiszen a fehér terror számlájára kommunista tisztviselőket is rárónak. Egyébként Horthy körében is voltak, kik tiltakoztak a különítményesek túlkapásai ellen, sőt, előfordult, hogy maga a parancsnokok büntették meg katonáikat. Azonban azt is érdemes megjegyezni, hogy mikor Kumbéla megbukott és a román csapatok bevonultak az Alföldre, Héjas Iván rongyosai a román hadsereg ellen is harcoltak gerillaként. Több román konvojra is rajta ütöttek, akik különböző relikviákkal próbáltak kelet felé iszkolni Budapestről. Héjas Iván alakulata végül Prónai Pál parancsnoksága alá került, beleolvadva annak különítményébe, akik végül Nyugat-Magyarországon kötöttek ki. Elsődleges feladatként a tanácsköztársaság ideje alatt történt dunaparti felkelésben résztvevők vörös hóhérjainak a felkeresését és kegyetlen megbüntetését tűzték ki célul. Feltehető azonban a kérdés, hogy az ellenforradalom áldozatainak vélt számadatába
a vörös hóhérok is beletartoznak-e, avagy sem. Idővel Horthy nemzeti hadseregének központja Siófok városa lett, területe pedig a Közép- és Dél-Dunántúlt érintette. Mikor a románok végigvonultak az országon az Antant utasításait megszegve egészen Győrig, érdekes módon a nemzeti hadsereg által ellenőrzött régióba móhajtottak bemasírozni. 1919 őszén Horthy Miklós bevonult Budapestre, a románok kivonultak a Csonkahomból, és megkezdődött az ország stabilizálása, nyugat azonban még mindig kérdéses volt. Konkrétabban az Őrvidék és a soproni régió. Ugyanis nem csak a Kisantant, hanem a háborúból velünk együtt vesztesként kikerült Ausztriának is voltak területi igényei velünk szemben, amiket az Antant ráadásul készségesen meg is hallgatott. A magyar fél tárgyalóasztalhoz ült. Anyanyelv szerint szerették volna felosztani ezt a térséget, az osztrákok azonban mégsem voltak hajlandóak engedni. Hozzá kell tennem, hogy a döntés ezen igénnyel kapcsolatban született meg a legnehezebben és a legkésőbb. Azonban mégis megszületett. A trianoni békediktátummal pedig megmásíthatatlannak is bizonyult, az Őrvidék és Sopron környéke Ausztria része lesz. 1920. június 4-én, amikor Trianonban igazságtalanul döntöttek népünk felett, nem csak északon, keleten és délen csonkították meg a hazát, hanem nyugaton is. Az Őrvidéket beleértve Sopron városát elvették. Ausztria nem volt része a Kisantantnak, sőt a Kisantant az osztrákokat is megvetette, így tehát nem állt mögöttük az Antant, főként nem az a hatalmas francia politikai és katonai támogatás, ami a románok, csehek és szerbek esetében igen. Így hát határozottabban indult el a magyar vezetés részéről az ellenállás. A dátum kitűzetett. 1921. augusztus 29-ig a nemzeti hadsereg csapatainak ki kell vonulni a térségből, és helyüket átadni az osztrák fegyvereseknek. Hivatalosan nem, de valójában Horthy és az ekkor miniszterelnök Bethlen István támogatásával, akár utasításával érkeztek meg a térségbe önkéntesek, a korábbi ellenforradalom fegyveresei, akik még a nyugat-magyarországi felkelés és maga a lajtabánság előtt elkezdtek a helyiek között, de országszinten is szervezkedni, sikeres toborzást végrehajtva. Itt támad hát fel a Rongyos Gárda Prónai Pál és Héjas Iván vezetésével, akik között nem csak hazafiak, egyetemisták, vasutasok, veteránok, ellenforradalmárok, vagy például a Székely Hadosztály egyes alakulatai, hanem a bosnyák származású Durics Hilmi Hussein a háborúban a monarchia haderejének, muszlimjainak hadi imámja vezetésével bosnyák és albán harcosok is csatlakoztak a készülődő felkeléshez. Fontos, a magyar vezetés az elejétől fogva a terület autonómiájáért engedte harcnak a Rongyos Gárdát, s nem az azonnali visszacsatolásért. Az ugyanis nyílt háborús konfliktus lett volna a két ország között, aminek hatására a Kisantant dönthetett volna úgy, hogy beleavatkozik, természetesen a magyarok ellen. Pláne, hogy 4. Károly, az utolsó Habsburg magyar király 1921. márciusában megkísérelte a visszatérést, sikertelenül ugyan, de ez igencsak felbőszítette az Antantot. Tehát a cél a rongyosok által kiharcolt és fegyveres ellenőrzés alatt tartott autonóm terület, a konfliktusban nem lép be a magyar állam, idővel pedig, mikor elcsendesedik a harc és tárgyalóasztalhoz lehet ülni, ezen Őrvidék és környéki terület egyesül Magyarországgal. Erre példaként D'Annunzio fiumei kalandját hozták fel, ami ugyanígy ment végbe. Még jóval a felkelés kirobbanása előtt megtörtént az első lépés a rongyosok átfogóbb felfegyverzésére. 1920. július 30-a éjjelén kirabolják a fölöstömi osztrák fegyverraktárt, ami egyébként nem az Őrvidéken, hanem már Stájerországban található, ergo soha nem volt Nagy-Magyarország része, de a rongyosok mégis bátran átnyomultak oda. A vészes dátum azonban közeledett. 1921. augusztus 20-án Sopron városában hatalmas tömegtüntetés robban ki a magyar honban maradásért. 6 nap múltán azonban kivonul a nemzeti hadsereg, s a tervezettek szerint ezzel adva teret a fegyveres felkelésnek. Osztenburg Moravek Gyula, soproni csendőrezredes megtagadja Sopron kiürítését, és csendőrei csatlakoznak a rongyosokhoz. Az osztrák csendőrök pedig augusztus 28-án géppuskákkal felszerelten lépték át a határt, mögöttük rezes banda, díszlépésben óhajtottak bevonulni Sopronba, holmi nagy dicső hódításra emlékeztetve. Végül úgy alakult, hogy pofára kellett esniük. Még ezen a napon Ágfalván megtörtént az első csata a rongyosok és az osztrákok között, magyar stratégiai győzelmet könyvelve el. Megkezdődött a felkelés. Folyamatosan verik vissza a magyarok a sógorokat, Pinkafőnél 20 rongyos vert el egy 200 fős csendőr alakulatot, a környék magyarjai, de még a szórványban élő horvátok is a rongyosok mellett álltak. Szeptember 5-ére az osztrákok feladták, és visszavonultak az 1000 éves határ mögé,
hogy aztán 2 nap múlva újra támadjanak nagyobb erőkkel. A szeptember 8-ai második ágfalvai csatában 450 csendőr harcolt 110 rongyos ellen, a csata azonban magyar győzelemmel ért véget. Az osztrákok még párszor megpróbáltak áttörni, és pontosan ennyiszer is vertük őket vissza. Azonban belső politikai ellentét is adódott. Előkerültek a magyar trón elképzeléseivel kapcsolatos ötletezések. Prónai és Héjas szabad királyválasztásban hittek, ők lojálisabbak voltak Horthyhoz, míg a korábbi miniszterelnök, Friedrich István, igen, ő is a rongyosok egyik vezetője volt, valamint a csendőrezredes Ostenburg-Moravek Habsburg legitimisták voltak. A felkelés féken tartására Bethlen miniszterelnök Gömbös Gyulát küldte a térségbe, aki azonban inkább a felkelés megfelelő utánpótlásával foglalatoskodott. Fel lehet tenni azonban a kérdést: hol voltak az osztrák katonák? Miért csak géppuskás csendőrökről beszélünk? Egyszerű. Az osztrák demokratikus, trónfosztó szociáldemokrata fordulat, ami az első világháború végeztével Ausztriába köszöntött, hasonló volt, mint idehaza a Károlyi kormányzat. Ausztriának nem lett katonai alakulat megszervezve. A csendőrök pedig nem voltak katonák, tapasztalat híján voltak, hiába a gárdától erősebb és több fegyver. Végül Bethlen október 3-án kikényszerített egy tárgyalást az osztrákokkal, Antant közvetítéssel, ami azonban az őrvidéket és vele együtt Sopront meg nem határozott időre Antant fennhatóság alá tenné, kérdéses végül mi lett volna a sorsa. Prónai pedig nem volt rest. Másnap az őrvidék teljes területén, Sopronban nem, az magyar terület maradt, kikiáltotta Felsőőr központtal a Lajta-bánságot, önmagát pedig báni címmel ruházta fel. S noha a konferenciák ideje alatt Bethlen bizonyos volt benne, hogy ez tönkretette a tárgyalások kimenetelét, valójában ez biztosította annak eredményességét. A lajtai bán saját pénzt is elkezdett veretni, bélyeg sorozatot gyártott, az ország azonban az önfenntartáshoz túl kicsike volt. Hosszabb távú elképzelései a trianoni békediktátum revíziójának elérése volt, a magyar vezetéssel kapcsolatban mindaddig nem óhajtott kapcsolatba lépni, ameddig azok el nem ismerik államát. Noha a vezetés szélső jobboldali volt, minden rendeletet magyar, német és horvát nyelven is kiadtak, tehát sovinisztának nem éppen volt nevezhető a Lajta-bánság. A Lajta-bánsági históriának több dolgot vetett véget. 4. Károly ismét visszatért, meg annyi támogatójával mögötte, köztük a soproni csendőrezredes Ostenburg-Moravek is. Prónai sem a legitimisták ellen, sem mellettük nem foglalt állást, és 1921. október 23-án a budaörsi csatában a háromszoros túlerőben lévő királypártiakat megverik a Horthyhoz hű, elsősorban Gömbös Gyula által szervezett csapatok. Akárhogyan is szomorú nap volt ez, hiszen ezen csatában magyar ölt magyart. A néhai Habsburg uralkodó többször már nem próbálkozott visszatéréssel, hamarosan meg is halt, a győzelmet pedig Horthy kártyaként tudta használni az újultan megkezdődött velencei tárgyalásokon. Ha az őrvidék visszatértét nem, de Sopron és környékét népszavazással történő eldöntését sikerült elérni. Mikor bizonyossá vált, hogy ez megtörténik, Prónai feladta a lajta-bánsági álmot, november 10-én kivonul, és ezzel állama megszűnt létezni. 1921. december 14-én és 15-én került sor a soproni népszavazásra, amelyben nem csak Sopron, de több környékbeli falu is a Magyarország melletti kiállást választotta, ezzel szerezve meg magának Sopron a Civitas Fidelissima, avagy a leghűségesebb város címet. 1923. januárjában tiltakozások hatására újabb falvakban tartottak népszavazást, ennek hatására pedig 10 települést tért vissza Magyarországhoz. 1023-as visszatérést azonban egy újabb rongyos felkelés előzte meg, s talán mondhatjuk azt, hogy érte el. 1922. július 15-én egy 400 fős gárdista alakulat kelt át a határon, elvágva több faluban a telefonos összeköttetést, 2 falut elfoglalva, magyar zászlót tűzve ki ott. Így hát Prónai kirobbantja a második nyugat-magyarországi felkelést 3 irányból indulva az őrvidéknek, amit azonban még Csírájában egy fegyveres összetűzés után elfojtottak. A magyar csendőrök, akik július 27-ére tudták lefegyverezni az összes gárdistát. Horthy tartott attól, hogy az egymáshoz egyre jobban simuló Ausztria és Csehország közös erővel ronthat rá egy ilyen ürügy véget Magyarországra. A csehek ugyanis még mindig nehezteltek, hogy Salgótarján, Eger vagy éppen Miskolc nem került a kezük alá. A rongyosokat egyfajta látszatperbe fogják, hiszen mindjük kormányzói kegyelemben részesült, Bethlen pedig ezen ügy hangsúlyoztatása véget éri el, hogy Magyarországot felvegyék a Népszövetségbe,
térségbe, és a korábban említett 1923-as 10 falu visszakerülése is ezen második felkelés véget történt meg, nyilván a falvak fellázadása okán. A lajtabánság és a királypuccsok történetének lezárásával Prónai mégiscsak a legitimista táborhoz került közelebb, és mivel korábban nem, vagy nyíltan nem vallott Habsburg párti nézeteket, valószínűleg a Horthyval és Gömbössel való nézeteltérések okán közeledett a karlista táborhoz. Az, hogy ő valóban az lette volna, az mai napig nem egyértelmű. Főszereplőnknek azonban nem elsősorban Horthyval és Gömbössel, hanem Bethlen Istvánnal és annak konzervatív körével voltak erőteljes konfliktusai. Prónait kizárták az Etelközi Szövetségből is, egy titkos revizionista keresztény nemzeti társaságból, ezzel is remélve, hogy a néhai bán távol marad a politikától. Ez azonban nem így történt. A Gömbös Gyula vezette Movéban, ez volt röviden ugyebár a Véderő, jobboldali ellenforradalmár paramilitáris szervezet, melynek tagjai 4. Károly utolsó visszatérésekor vereséget mértek a legitimistákra a budaörsi csatában. Továbbá az Ébredő Magyarok Egyesületében toborzott hozzáhű embereket. Jelentős politikai sikert nem ért el, minden esetre 1931-ben Ostenburg-Moravek Gyulával megalapítja a Magyar Országos Fasiszta Pártot, amely nem sokkal később beleolvadt a nemzeti szocialista, majd a hungarista mozgalmakba, pártokba, Prónai nélkül. 1938 őszén azonban ő és Héjas Iván újjá szervezik a Rongyos Gárdát, aminek ekkor a csehszlovák-magyar konfliktusban kellett beleavatkoznia. Konkretizáljunk. Még az első bécsi döntés előtt kb. 1000 rongyos beszivárgott a felvidékre, majd ami fontosabb, Kárpátaljára, titkos küldetéseket, gerilla akciókat, szabotázs akciókat végrehajtva. Hasonló akciók szervezése már évek óta folyamatban volt, úgynevezett csoportok végrehajtásával. Az egyik legismertebb Csehszlovákiában ténykedő kém és szabotázs csoport a PAP csoport volt, egyébként ez a csoport képzett ki Temérdek horvát usztasát is. Októberre Kárpátalján fegyveres konfliktus is kialakult a csehszlovák katonák és a rongyosok között, többnyire sikeresen vívták a gerilla háborújukat, Salánknál azonban repülőket és páncélosokat is bevetettek ellenük, nagyjából 350 rongyost ejtve fogolyként, akiket csak azután szolgáltattak vissza a Magyar Királyságnak, hogy kegyetlenül megkínozták őket. Az első bécsi döntés november 2-ai érvénybelépése után, melyben ugyebár Csehszlovákia, a harmadik birodalom, a Magyar Királyság, továbbá a Tiszó-féle újszülött szlovák bábállam között lett felosztva, már elsősorban propaganda tevékenységet végeztek, a Magyar Királyi Honvédség átvette a fegyveres pozíciójukat. Ennek ellenére a rongyosok az új határok fölé többször is áttörtek, majd mikor Kárpátaljára megindultak a román csapatok, akik egyébként csak megindultak, nem foglaltak ők el semmit, még velük is kisebb csetepatéba keveredtek. Mikor a gárda végzett az őszi akciósorozattal, Lengyelország területére vonultak vissza, majd 1939. januárjában visszatértek, amikor is a bécsi döntés értelmében már újra hozzánk tartozó Munkácsot támadó, valahogyan még ott maradt és oda keveredett csehszlovák csapatokat visszaverték. Kárpátalját 1939. márciusában foglalja el a Magyar Királyság, amelyet az el nem ismert független Ruszínföld igazgatott, és az ő fegyveres alakulatukat, az ukrán Szics-gárdát is legyőzték a magyarok. A március 23-án kirobbant magyar-szlovák kis háborúban is vettek részt rongyos önkéntesek. Ezen csehszlovák kérdés tehát egy nagyon bonyolult és összetett dolog, egyébként lehetne külön videót is készíteni erről, ami azonban lényeg, hogy a Rongyos Gárda itt is kivette a részét az eseményekből. Az 1939-ben kitört szovjet-finn téli háborúban Kémeri Nagy Imre székelyhadosztályi veterán kárpátaljai rongyos, na meg rengeteg korábbi gárdaharcos által alkotva magyar önkéntes alakulat szerveződött meg a finnek megsegítésére, azonban amire már csatába indultak volna, a háború véget ért. Ezek után a rongyosok útja a történelem kedvezőtlen kereke véget kétfelé ágazott. A Héjas Iván-féle kurucosabb szárny Hitler és német ellenes volt. Egyes leírások szerint 1939-ben a lengyelek mellett is harcoltak közülük jó páran, ami azonban valószínűbb, hogy a lengyel nemzeti partizán szervezet a honi hadsereg kötelékében küzdöttek a Lengyelországot megszállók ellen. Továbbá egyes források szerint Héjas Iván Horthy mellett volt a kiugrási kísérletben, sőt elvállalta annak fegyveres, gerillás beütésű támogatását is. Héjasnak a nyilasok elől is menekülnie kellett, természetesen a kommunisták elől is. 1947-ben a Magyar Népbíróság kötél általi halálra ítélte, ekkor azonban Héjas már bőven Franco oltalma alatt Spanyolországban élt,
és 1950-ben 60 évesen ott is halt meg. A prónai szárny, benne Vannai László, aki például hungarista önkéntes különítményt is szervezett, a német orientáció mellett voltak, és maga a Lajtai bán volt az, aki például szervezett egy 120 fős harci alakulatot, akik Budapest ostromakor a végsőkig harcoltak a szovjetek ellen. Igaz, a kitörés idején már a hungaristák harccsoportjába lettek beolvasztva. Prónait 1945. március 20-án fogja el a Vörös Hadsereg, majd 20 évnyi gulágfogságra ítélték, de még az ítélet kimondásának évében, 1946-ban, 71 éves korában ismeretlen módon meghalt. Ez lett volna hát bővebben a Rongyos Gárda, Prónai Pál és a Lajta-bánság története. Köszönöm mindenkinek a megtekintést, hamarosan találkozunk egy újabb videóban. Ha tetszett a videó, lájkold, ha szeretnél még hasonló videókat látni, iratkozz fel, továbbá köszönöm mindannyiótoknak a támogatást, ha pedig te is szeretnéd támogatni a csatornámat, a videó leírásában megtalálod a linkeket a PayPalhoz és a Patreonomhoz.